Jó rádióhallgatást, 98.6 Manna FM életörömzene, hogy miért van szükségünk az immunrendszerünkre, hogy hogyan tudjuk támogatni azt, ebben kérek segítséget most Jakab István egészségbefektetőtől. Szép napot kívánok! István, miért van szükség az immunrendszerünkre? Kezdjük ezzel. Az immunrendszer nem több és nem kevesebb, mint a belső orvosunk. Az ő munkája nélkül, nem is jó szó a munkája, nincs létezésünk, tehát a belső orvos, aki figyeli a külső támadókat, figyeli a belső oxidatív problémákat, az anyagcserét, minden olyan, ami a homeosztázis felborítaná, ott az immunrendszer avatkozik közbe. Mit tehetünk, hogy jól működjön? Alapvetően az immunrendszer nagyon nagy része az az emésztőrendszerben fejti ki a hatását. Ha már az emésztőrendszerben a mikrobiomot karban tartjuk, támogatjuk, akkor az immunrendszernek nem ott kell a legtöbb energiáját felhasználnia, hanem tud a tüdőbe, más egyéb szervekbe is tevékenykedni. Mik azok a hatóanyagok, amikkel megerősíthetjük az immunrendszerünket? Ugye a cél most ebben a mostani időszakban a maximális immunitás elérése. Gyakorlatilag két alapvető problémát kell leküzdeni. Először is minden, amit kívülről beviszünk, az a gyomorsabb védőáltán keresztül töredéke hasznosul. Tehát kell egy olyan eljárást kitalálni, hogy mintha intravénásan adnánk be a hatóanyagokat, és erre van egy nagyon egyszerű megoldás, illetve kettő is lenne. Az elsővel kezdem, amit az őseink használtak, hogy a végbélen keresztül tökéletes felszívódása van a hatóanyagoknak. Na, ezt az utat nem szeretjük választani. Ugyanakkor a szájon át, a száj nyálkártyáján keresztül viszont azonnal véráramba kerülnek azok a hatóanyagok, amit egyébként információ szinten az agyat is utasítják, másrészt a hatóanyag a véráramba kerülve kifejti közvetlenül a hatását. Hogyan válasszunk magunknak immunrendszer erősítő étrendkiegészítőket? Komplexitásról van szó. Ahhoz, hogy egy immunrendszer jól működjön, igazából szerintünk 3-4 dologra van szüksége. Először is az előbb említett mikrobiomot aktiválni, kombucsát flavonoidokkal kombináljuk, ami úgy szintén egy természetes anyag, és akkor ami új a kis tudásunkban, hogy a maximális immunitásért a beta-glukánokat használunk, amik a gyógygomba kivonatokban találhatók meg, ez a beta-glukán 1-6-1-3, aki már foglalkozott immunrendszerrel, tudja, hogy miről beszélek. B6, B12 folsav és a C-vitamin és a D-vitamin az, ami az immunrendszernek a kedvenc táplálékai. Melyek azok a gombák, amik pozitívan tudnak hatni az emberi szervezetre? Ugye, négyet hagyj említsek, a cordyceps, rejsi, sitaka és a mandulagomba. Ezek azért különlegesek, mert egyrészt a szervezetünkkel szimbiózisban, szinergiában vannak, de ha a kedvencemet kiemelhetem, akkor a mandulagomba, az a D2 vitaminnek a természetes forrása, ez a szervezetünkben alakul át D3 vitaminnál, amiről egyre többet hallunk, hogy milyen óriási nagy szüksége van a testünknek, és a beta-glukánokat kimondottan a gyógygombák tartalmazzák nagyon nagy mennyiségben. És ezt a három dolgot összeraktad egybe, akkor a maximális immunitás már ott van az orrod előtt. A megőrzött egészség nagyobb kincs, mint a legyőzött betegség, és az immunrendszer folyamatos támogatása, fenntartása ezt célozza. Köszönöm szépen a beszélgetést, Jakab István egészségbefektető volt itt velünk a Manna FM-en. Ha szeretnéd ezt a beszélgetést is visszahallgathatod a Manna FM podcastján, hiszen arról volt szó, hogy hogyan tudjuk így a vírusos időszak kezdetén megerősíteni az immunrendszerünket, hogy felvérteződjünk a különféle betegségekkel szemben.